Az elfelejtett városban Szem Adám György ezen festménye inspirálta Benda Gábort, és illetve ezt a zenét, amit most hallhattunk, nagyon szépen köszönjük. Szem Adám György Munkácsi Mihály díjas képzőművész itt van velem szemben, és Gábor is megérkezett, kérlek ragadj te is egy mikrofont. Szervusz, köszöntöm a nézőket. 2 éve ismertétek meg egymást, hogyha jól tudom. Hogyan történt mindez? Hát ez egy megrendelés során történt. Én a fővárosi átkertbe sétáltam, amikor megláttam egy kalferszarvasfarjút, aminek borzasztó érdekes hangja volt, és fölvettem a telefonomba, és kitaláltam, hogy erre egy zeneszámot fogok készíteni. És szerettem volna albumban is megjelentetni, és gondoltam, hogy a leghíresebb madarász és madárfestőt fogom ezzel megbízni, Szem Adám Györgyöt. Nem egészen igaz, nem vagyok a leghíresebb. Még hogyha valamire büszke lehetek, talán hírhedt az vagyok. De a madárfestés az valami olyasmi, hogy én ürügyként használom a madarakat. Ezek tulajdonképpen ilyen önarcképek, érzelmek, nagyon közel áll a Gábor zenéjéhez. Mert most is, ahogy hallgatom ezt a zenét, ebbe annyi minden, annyi húrt szólaltat meg bennem. Egyrészt Afrikának az emlékét, másrészt a vágyódást, az odavágyódást, a titkot, a sejtelmességet. Tudnék, ez a kép, amiről szó van, nem ez volt az, aminek alapján mi összeismerkedtünk, hanem egy másik, de erről szívesen beszélek, mert ez egy Észak-Kenyában lévő romváros inspirálta. Ez egy rögtön eszembe jutott gyerekkori egyik kedvenc olvasmányom, a Dzsungel könyve, ugye az elfelejtett város, amiben a Benderlog uralkodott, a majmok népe. Na hát itt pontosan ezt láttam. Egy fantasztikus, némiképp ismerős építmények, és rejtélyes, nem lehet tudni, hogy milyen építmények. Ez megette a dzsungel, szóval ránőttek a növények, egy titokzatos hely, valami ősiség árad belőle, és azóta csináltam egy sorozatot. Ez az első ilyen darab, amit tulajdonképpen csak próbaképp kezdtem el. Ugye itt van egy ilyen agyagforma, amiben titkos jelek vannak, hogyha úgy tetszik. Nekem nagyon sokat jelent a Gábor zenéje olyan szempontból, hogy most is kértem tőle egy zenét, hogy egy színdarabhoz szerezzen zenét, és egy olyan szintjét fogta meg annak a dolognak, ami egyáltalán nem a felszíne, hanem mélyebbre ás. Nem tudom, kérdezte tőlem egy zeneszerző tanár, hogy hát a Gábor komoly zenét játszik-e? Nem így kérdezte, hanem hogy könnyű zenét játszik-e? És azt tudtam rá mondani, hogy félnehéz zenét játszik. Nem tudom meghatározni, mert néha jazzes a hangzás, amit nagyon bírok, ebbe is van egy ilyen, amiből nekem a vándorlás jut eszembe, az útonlevés, ami szintén nekem egy alapmotívumom. A másik pedig az, hogy ahogy most nem lesz nyugtom, még 10. alkalommal, míg vissza nem megyek Afrikába, és egy mód van rá a Gáborral együtt, mert ő is szereti ezeket a misztikus, rejtélyes, kiszámíthatatlan ügyeket. Ez a misztérium, ez megjelenik, gondolom, a Szinergiák sorozatán is, a közös koncerten hogyan épül fel, hiszen te álmodtad meg, te indítottad el, Gábor. Igen, ezek a koncertek úgy néznek ki, hogy a zenékhez én írok történeteket, novellákat, és utána megkérek festőművészeket, hogy illusztrálják ezeket a képeket. És egyébként a mostani július 5-i Csigó Malmos fellépésünk során is egy ilyen koncert lesz, ami egyébként a Gyurinak a kiállítás megnyitója kapcsán fog megvalósulni. Maga a Gyulakeszi kiállítás az első magyar látványtár gyűjteményéből valósul meg, és ezen a koncerten is be fog mutatni 3 Szem Adám képet, köztük ezt ami itt látható. Egyébként ez a képed is van egy történet. Nekem nagyon megindította a fantáziámat az a cserép, ami a képen látható, a kép közepén, és a novella, amit írtam hozzá, az végül is ez a cserép az egész történetnek a poénja, mert egy társaság elmegy egy ilyen romos, elfelejtett városba, és a társaság egyik tagja megtalál egy ilyen cserépdarabot, és amikor megdörzsöli, akkor megidéz vele egy szellemet. És valahogy ezt az atmoszférát szerettem volna a zenébe is visszaadni, és a történetbe is, és ezt is elő fogjuk adni. Színészekkel?
vagy ki adja elő ezeket a novellákat, ezeket a történeteket, mert ahogy említettem, ugye ez egy összművészet, meg tőletek is ezt hallhattuk, hogy a festmény, a képzőművészet, a zene és a próza is megjelenik. Őze Áron, aki egyébként a Budapest Jazz Clubban az elmúlt 4 vagy 5 koncert során előadta a történeteket. Most a Csigó Malomba a feleségem Vereszki Eszter fogja felolvasni a történeteket, illetőleg Horváth Plutó József basszusgitáros fog még közreműködni. Azért ebbe feltétlenül bele kell, hogy szóljak, mert a Gábor színész is egy színdarabomban, ő a színpadi szereplő, ott fog zenét szerezni az egész történethez, ami voltaképp egy hangjáték, és hát színpadi ember, és én is nagyon szeretem a színpadot. És a Vonuló Darvak címmel meg is nyílik a kiállítása a koncerttel egy időben. Igen. Ott még milyen alkotásokat tekinthetünk meg? Ezek viszonylag régebbi olajfestményeim, olajvászon képek, és ez a madár motívum, ez valóban jellemző rám, de mindig el kell mondanom, hogy ezek nem természetrajzi ábrák, mert ilyen madarak valójában majdnem ilyenek vannak, de én ezeket ugyanúgy továbbírom, ahogy a Gábor fantáziája is elmegy. Egy barátommal régóta beszélünk arról, hogy milyen furcsa, hogy a képzőművészetben nincsenek műfajok, tehát mint ahogy a prózában az esszé, a dráma, a regény, stb. Itt komoly dolgok van. Én, hogyha ilyesmihez hasonlítanám magamat, én a festészetben, lehet, hogy ezt más-másként látja, hogyha ezek rendes madarak lennének, akkor mondjuk dokumentaristának nevezném magam. Én valójában költőnek tartom magam, a festészetben költőnek. Ezek valami helyett állnak, többnyire önképek. A Gáborra az első találkozásunk, a Kaffer szarvasvarjú, azt én annyira jónak találtam, hogy nem is adtam oda neki. Mondtam, hogy ez nem eladó, ez megtartom magamra. Aztán később a barátsággá változott a kapcsolatunk, és akkor persze odaadtam neki. Most nem is tudom, hány képemnek a birtokában van már. Nagyon szépen köszönjük, és az ízelítőt is a Szinergiák sorozatából, amelyet önök is átélhetnek július 5-én Gyulakeszin, a Csigó Malomban. Még egyszer köszönöm szépen. Köszönjük az interjút. Köszönjük.